Mióta működik a vállalkozása? 2012 év végén alapítottuk a Kft-t egy barátommal, aki azóta már nem dolgozik a cégen belül. Most egyedül viszem a vállalkozást. Mennyi embert foglalkoztat? Jelenleg 16 fővel állandó bejelentett létszámmal dolgozunk. Ez volt már több, volt kevesebb, volt egy kis fluktuáció, de ez a, nagyjából ez az állandó létszám, amivel a cégünk dolgozik. Mi a fő profil, mi az, amit tudnak kínálni a vendégeknek? Éttermi, melegkonyhás vendéglátás az, amivel mi foglalkozunk. Hétköznap a napi menükön kívül alakartos étkeztetéssel foglalkozunk. Pizza konyhánk van, helyben készült fagylaltot készítünk. Gyakorlatilag fő profilunk ez. Mi az ön szakmája? Vendéglátós. És azon belül? Egy általános képzésen vettem részt annak idején, tehát gyakorlatilag egy értek mindenhez, hogyha, ha igaz a papír, amit kaptam az iskolában. És korábban a 2012 előtt is ugyancsak a vendéglátással foglalkozott? Nem, egy 10 éves szünet volt. Korábban már foglalkoztam vendéglátással, de ezt megelőzően én egy teljesen más iparágban utaztam, a fakereskedéssel foglalkoztam. Asztalos és építőipari alapanyagokkal kereskedtem. Importáltam, exportáltam, és a helyi vállalkozókkal voltunk jó kapcsolatban. Főleg asztalos üzemekkel a fő profil ez volt. Tehát 80%-ban nekik értékesítettem az alapanyagot. Miért váltott? Hát az EU csatlakozás ez nekünk úgy szépen lehúzta a rolót. Bejöttek a nagy multicégek, és kis vállalkozóként nem tudtuk fölvenni velük a versenyt, azt kell, hogy mondjam. És akkor maradt a vendéglátás. Így van. Tehát volt egy éves kihagyás, és akkor jött ez az ötlet. Én a tulajdonosokkal régóta jó viszonyban állok, tehát az étterem tulajdonosai, akitől most bérlem ezt az ingatlant, és korábban már beszélgettünk róla, és 2012-ben jött el az az időpont, amikor úgy komolyan leültünk beszélni erről a kérdésről, és meg is tudtunk egyezni, és akkor át is vettük mi az üzemeltetést. Milyen elképzelésekkel vágott ebbe bele? Milyen célokat tűzött ki maga elé, hogy mit szeretne, hogy mi történjen itt ebben az intézményben? Hát igazából egy minőségi vendéglátóhelyet szerettem volna üzemeltetni. Nemzetközi konyha ízeiből, hazai magyar konyha ízeiből, és emellett ugye elmondtam, hogy pizzával, és mivel a piac igényei napról napra változnak, egy-két olyan terméket is fölvettünk a palettára, ami az elején még nem szerepelt, és nem tartozott bele az elképzeléseim közé. Hát például hamburgert is, de hogy azt azért hozzáteszem, hogy büszke vagyok rá, hogy minden egyes porcikája itt készül helyben. Tehát ez is egy fontos szempont, hogy gyakorlatilag minden étel, minden terméket, ezt itt készítünk helyben a dolgozóim saját kezüleg, és remélem, hogy a vendégeink megelégedésére jó minőségbe készítjük. Zalaszengrót is környéke megfelelő piac a vendéglátóhely működtetésére. Milyenek a fogyasztók? Kik járnak önökhöz? Hát ez egy összetett kérdés. Hát nem olyan régóta csináljuk, gyakorlatilag ez a negyedik év, de évente változik a környezet, amihez alkalmazkodnunk kell, a fogyasztói szokások, az adózási környezet. Tehát tényleg nem tekinthetünk olyan hosszú múltra vissza ezzel a céggel, de sok olyan változás történt az alatt az idő alatt, ami sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy negatívan befolyásolta a cégnek a működését, meg az eredményességét, de nem akarok panaszkodni, csak most nem látom azt a potenciált benne, amiben mondjuk tovább lehetne fejlődni, és mondjuk olyan léptékben, ahogy én azt gondoltam, amikor ezt a vállalkozást elindítottam. Azért elég nagy a helyiség, alkalmas arra, hogy különböző rendezvényeket szervezzen. Milyen programokat tudnak bevállalni? Hát igen, a napi étkeztetés mellett a családi, céges rendezvények szervezését és bonyolítását is vállaljuk. Emellett kitelepüléses megrendeléseink is vannak, hál' Isten, a kedves vendégeinknek a legnagyobb megelégedésére. Legalábbis a visszhangok eddig ezek.